Anni néni. Azóta mióta bejött és mondta, hogy Anni néni, azóta mindenki van. Igen? Ja, mert itt Anninak szólták. Igen. Mert a Filicső már nem Jani. És Nagymaroson meg Anikó vagyok. Úgyhogy nem állok bármilyen szervezet, ahova megyek, mindig más vállalkozom. Hogy néz téged? Mit csinálsz? Ez csak a papád öltözteti a Dani. Ezt is. Fölhívod azt is? Like this in 1993. After the new customs restrictions were instituted in 1994, there were 80,000 Túlhangos, such halk is flights. lejtjük And the new regulations will not clear cut. Főzeléket, meg ott a buszikát is, jó? Fújjuk meg. Na most kóstold meg, légy szíves. Nem. Taxi. Tepszíted. Ott a itt látod? Hol? Magyarországon egy 3-5 éves elbízott kisgyermekre azt mondják, hogy halálos kisgyermek. Tudni kell azt, hogy a 3-5 éves gyermekek, elbízott gyermekek 85-90%-ából felnőtt kori elbízott lesz, ha hasznosnak, de a felnőtt kori elbízás és a... Pétus. Mondja, te? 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 Tapsi. Tapsi, igen. Ügyes vagy. Taníts nyelvet. Ezt a szép. Vigyázz rám! Vigyázz rám! Vigyázz!
Az én szüleimre, meg az én kis testvéremre. Mikor a nap? És nézd még milyen cafia van. Ide nézd, jaj, ezt is le van kötve. Várjál? Várj. Mit csinálsz, Grétikém? Traktorozol? Megmutatod, milyen gyorsan tudsz traktorozni? Na mutasd. Jössz visszafelé is? Jó, gyere. Jó, gyere vissza is. Hol van neked mókuskád? Az úton? Igen? És aztán amikor újra elkezdtek csókolózni a nagyfiú meg a nagylány, akkor a Denis megint mit csinált? Nem, addigra megint előjött és becsült. Nem elszigetelt rejtek helyett, hanem egy egész fegyverraktár hálózatot fedeztek fel Szolnokon a hatóságok, akik eredetileg alkohol után kutattak egy szolnoki férfi lakásán. Varga Sándor tudósít. A különböző rejtekhelyekről egy AK-47-es gépkarabét, egy TOC 17-es távcsöves kispuskát, 2512 darab 762-es gépkarabét lőszert. Gréti, te mit festesz? Ilyen cigán. Grétikém, egyszerre csak egy színnel fessél. Én nálakat felhőt, jó? Hogy mi? Felhőt. Felhőt? Mi mindaddig színes. Ez felhőt. De bizonyosság, doktor bácsi, ne gyógyítson meg. Mondott a mókus, máskor megy. Hú! Éjjel. Igen. Várj egy kicsit, forradom meg. Nézd csak oda. Oda nézd. Még nincsen kész. Rajzolod majd? Jó van. Rajzolod meg hányos kicsit. Ó, tessék. Én tudok egy katicát neked rajzolni. Katicát? Biztos meg fogod rajzolni? Akkor még ezt is neked. Az egy vita előkerült nagyanyú, otthoni kalácsa, szadétál kiszikészre, kötök a ánya. Nagy... Piros sapkát. Valami zöldöt hallgattam ebbe. Igen, apa. Hát nagyon kedves volt ez a Mikulás bácsi. Így. Most megy a felvétel, belül látsz egy piros pöttyöt, igaz? Igen. Na, akkor vedd fel, hogy a Gréti hogy hintázik. Gréti, énekelsz valamit? Nem. Hát akkor mit vegyünk fel? Ez megvan. Így kiraktam a száját. Apa! Megértek, te okítsuk, ha nem hallasz.
lássanak. Anyu, gyere ide! Anya. Így isz. Így isz. Így isz. Mámorva édes vagyok. Én is ezt. Szeretnéd, hogyha eleresztenék egy galambot? Nagyon szeretem. Jó a kis fejém is. Most jön a többi kettő. Jó, itt le lehet tenni. Hú, de picike hely van itt. És itt lehet fürdetni. Igen. És ezt lehet cserélni. Mutasd meg apának, oda. Ez... Hát a Mint a rémfilmekben Darth Vader úgy néz ki. Oh, nem. Akkor te vagy, és nem kell fizetned. Nem kell fizetned, apu. Igen? Örül neki. Örülök neki. Szia! Szerbia. Ez hogy van? Jaj, ezek külön csatok, én meg itt rá akarom erre a bidulára illeszteni. Ja, ez kapsz. És nekem nem. Hát ez szerencse kérdése, hogy Ugye, nekem így lenne alá. Hangyáktól a többiek úgy kérnek ennivalót, hogy csávékba kopogtatnak, a másik testén addig kopogtatnak, amíg nem, jól nem laknak. Na. Tehát a gyűjtögetők etetik a hangyadajkákat is, mert azok mit csinálnak? Nem mennek ki a bolyból. Így van, mert azok nem mennek ki a bolyból eleséget gyűjteni. Na akkor tessék meg, a magasugró király, ha ugrik egyet, föld a tér, a csillagokba. Hát most már könnyű tudni. Viszont van egy meredek kérdésem. Gyerekek, ti este szoktatok nézni tévét 9 óra után? Öleld meg a kemencét. Most pedig gyerekek, mindenki árulja el, hogy milyen házi állatot tart otthon, vagy miért szeretne. De miért? Tagyat. Köszönjük. Kis pillangó. nagyon ügyesen menj már egyébként. Körülbelül ugyanakkor a távolságot megtett, mint egy... Mert ez nagyon jó húsz. Milyen jól jön a Gréta, oda nézzetek. Hát nagyon ügyes vagy! Hello! Franco volt!
főzölned, majd kifőzni fogok terveket. Nem, majd főzöl nekem kakaó. Anyának megígérted a kávét, nekem is megígéred a kakaót. Én majd sem Dolgozni leszek akkor. Hallod is? Legalábbis nem szólt még a Grétinek. Megszóljak neki. Ne. Az olyan jó, ha meglepődik. Jaj, de édes! Hol a... Na, hol vagy Feri? Nem számlázhatok? Már előre lehetjük. Jó. Jaj, tényleg. Hát én öntöttem volna. Nektek nem volt évvégi bulid, Anikám? Nem nagyon. Nem nagyon. Egy kicsit? Dehogy nem, hát egymást ajándékoztátok. Ja, az nem volt Ugye, buli. iskolában volt. Ez csak úgy volt. Na, hát akkor jól fejeztem. Jó, én Feri, jössz? Várja, megörökítem a hölgyszerűt. Az 16 év.